Ha a tartásvizsgálatnál eltérést találunk, akkor megkérjük a pácienst, hogy ezt korrigálja. Hogyha ezt izomerővel meg tudja tenni, akkor beszélünk hanyagtartásról. Ilyenkor nincs anatómiai elváltozás még, egyedül a fájdalom lehet az egyetlen panasz gerincben. Háti szakaszon, derék vagy anyagi szakaszon egy fájdalom. Ilyenkor a testtartás tudatosításával ez a fájdalom megszüntethető. De ha folyamatosan fennáll ez a tartáshiba, tehát még egy fokozott háti dombolat, vagy egy fokozott elgyéki gomorulat, akkor az izmok harmonikus működése megbomlik. Bizonyos izmok feszesebbé válnak, a másik oldali izmok pedig gyengébbé. Ilyenkor még mindig nincs anatómiai elváltozás, de már ha a páciens kérjük a korrekcióra, akkor nem tudja olyan sokáig megtartani azt a korrigált testhelyzetet, hisz az izmoknak a működése már eltér a fiziológiástól. Hogyha ez a tartáshiba továbbra is fennáll, tehát egy ülő munka, aki egész nap egy ilyen tartásban ül, akkor a degeneratív folyamatok felgyorsulnak. Ilyenkor már anatómiai elváltozás látható, például röntgenfelvételen megjelennek az izületi széleken oszteofiták, peremképződések, csőrképződések, akkor már nem csak a fájdalom, hanem már egy eltérés is található. A K-programmal, hogyha a testtartást tudatosítjuk, az izmok harmonikus működését próbáljuk tudatosítani páciensben, korrigáljuk a testtartást, ezek a folyamatok lelassíthatók, így a fájdalom csökken és megszűnik. Köszönöm.